Talátok tartozik, vagy hozzátok tartozik, inkább így mondanám, elnézést. Milyen támogatásítok adni ezeket a tevékenységekhez? Mert most hallottunk három nagyon jó példát arról, hogy hogyan lehet fogyasztásra, mert minőség tudatot erősíteni, és egyáltalán fogyasztókat képezni, valamit okosítani, és itt nem jutott már képezésre szembe. Mit tudtok ehhez adni a mai oldalról? Azt gondoljuk, hogy a közszolgáltatás nem is fontos kérdés, hanem konkrétan a legfontosabb kérdés. Tehát ez az egyetlen olyan valós eszköz van, ahol bele tudunk nyúlni a folyamatokba. Ugye megint hogy egy kicsit bocsánat, hogy az előző kerekasztalra visszatérjük, hogy fölmerült, hogy az állam, ami nem avatkozik be egy ilyen esetben, amikor a beszerzői döntések elkerülnek Magyarországra. Természetesen az államnak bármilyen esetben van lehetősége, hogy beavatkozzon. Tehát, hogy mi a kamara is készítettünk jogszabálytervezeteket, ugye abban szerencsés ez volunk az elnökök, az országgyűlési képviselők, egyéni képviselő módosítóval be tudunk tolni bármilyen jogszabálytervezetet, ezt aztán is tettük, van már is fogadtak egy csomagot. Tehát bele tudunk avatkozni jogszabályeszközökkel ezekbe a folyamatokba, de azért most én már sajnos közel 20 éve foglalkozom ezzel, és az a tapasztalatom, hogy nem szoktak túl jól átsülni ezek a beavatkozások. Tehát nagyon nehéz állami eszközökkel, főleg a kereskedelmi folyamatokba beavatkozni. Nagyon szerencsétlenül hogy tudnak ezek néha átsülni. Amit tudunk tenni az az, hogy a fogyasztókat, a fogyasztót meggyőzzük arról, hogy ő hozza meg a döntéseket, és rendkívül fontos az a döntés, amit ő meghoz. És hogy ő megértse ennek a döntésnek a fontosságát. És ez igazából nem 18, meg bocsánat, nem 18-28 éves korban, hogy nem felnőttként kell elkezdeni, hanem azt látjuk, hogy azokban az országban, ahol szóval csinálják, ott már a hovadával elkezdik. Tehát már ezt a befolyásolást, ezt az építkezést, hogy kialakítsuk a helyi ételekhez való kötődés, hogy ez rendkívül fontos, hogy nem is feltétlenül magyar, hanem helyi fogyasztók, ezt nagyon hamar el kell kezdeni. Azok az országok, amelyek sikeresek, ezek jellemzően a dél-európai országok, ott nagyon hamar, nagyon nagy figyelmet fordítanak arra, hogy az étkezési kultúrát már gyerekekbe belemeljék. És azt gondolom, hogy ezekben területeken a kamarának nagyon fontos feladat. Én azt gondolom, hogy nekünk ezeken a kezdeményezésekben élen kell lenni. Nagyon szeretnénk például elérni azt, hogy a nemzeti tanterő belekerüljenek ezzel kapcsolatos dolgok. Nagyon szeretnénk, hogyha az iskolában ez egy teljesen természetes dolog lenne, ha a középköztetésben ezek természetes dolgok lenne. Hogyha azok a gyerekek, akik eljönnek oda, nem tudom én, 18-25 évesen, hogy keresők lesznek és ők lesznek, akik ezeket a vásárolt döntéseket meghozzák, akkor ők azokat a döntéseket hozzák meg, hogy igenis hajlandóak legyenek egy kicsit többet fizetni a magyar termékért, igenis egészségtudatos döntéseket hozzanak, hiszen azok vagyunk, amit megeszünk. Tehát hogy én azt gondolom, hogy itt óriási munka van, ezzel nagyon sokat kell foglalkozni. Magyarországon nagyon hamar voltak ezt a dolgot a 90-es évektől kb. A elmúlt, nem tudom én, 5-6 évig, az elmúlt 5-6 évben nagyon sok előrelépés van az a területen, de még mindig messze vagyunk magukban a legjobb nyugat-európai példákhoz képest. És úgy azt gondolom, hogy talán a következő években ez az egyik legfontosabb feladat.